nekem te nem elegítsél víslit, akkor én inkább nem is eszek. Miért? Mit miért? Azért, mert még holnap is dolgozni akarok. Láttam én, miből készül, az zsákból készült. Tisztára, mint a cement, bazd meg olyan. Egyik zsákból egy kicsi, meg másikból, az kész. A Spektrumon láttam a tévében, hozzábasszák még a jégkását, az kész. A Kádár rendszerben finom vízli volt, 80% hús, abban nem volt jégkása. Ezek a mostaniak meg totál felfújottam tőle, egyszer belém tűzfett a szója, bazd meg, vagy mik. Láttam is múltkor egy építkezésen, ilyen 150 kilós faszik, az fogyóznak. Nézem, mit esznek ebédre. Hát vízlit nagy fazékból, azt isszák rá a szódát. Mondtam is nekik, hogy ne fogyózzanak, inkább ne egyenek virslit. Ne olcsál már Tibibán, mindjárt jégkása. Én, amit mondok, azt nem kell megenni Ricsikén. Akkor nézed a Mónika Show-t meg az Átverést. Én már csak tudom, bazd meg, tudod, mennyi könyvet olvastam én? Vagy 700-at évente. Te, Tibibán, nem lesz az túl nagy oda? Mutat a Ricsi egy elálló sarokkőre. Ne szóljál bele, Ricsikén, mert nem értesz hozzá. Ha értenél hozzá, akkor azt mondanám, hogy tudsz, de nem értesz hozzá. Na, pihenek egy kicsit, felvágom inkább a húst, adjad. Nekilát a Tibi, öklömnyi darabokat gincsol a húsból. Apróra vágja Tibi, bazd meg, hát hogy néz ez ki? Életlen szar ez a kés, az van. Dehogy életlen, miért életlen, ne beszélj hülyeségeket, nagyon jó kés az. Egy tányér leves, egy hús, jó az úgy, nem? Levesbe? Menj inkább, fejezd be azt a sarkot. Ne levesezzél most nekem, Ricsikém, egyem a dundádat, ne levesezzél. Tudtam én, hogy itten ma ízé lesz, fóka munka, bábszínház, Ricsikém. Meg amúgy is, mit kafancolsz azzal az olajjal? Én disznózsírral főzök, olajat csak akkor a szorulásom van. Tibi közben visszahackolódik a teraszra, és elkezdi felszedni a csál és alapkövet. Na, a munka hadának lépte dobogét, bazd meg. Voltam 80-ban Amerikában, olyat köveztünk, hogy beszarsz. Itthon meg Szent Mihályon dolgoztam tavaly valami skótnál, felhúztam neki egy baszon nagy kéményt, azt mondtam neki, hogy ezt még lekenném étolajjal, mert attól jó lesz. Kérdezte, mennyi kell, mondtam 20 liter, lekentem háromból, a többit meg hazavittem. Nincs rosszabb a skótoknál, bazd meg. Tényleg, azt hallod, Ricsikém, hogy Kínába is innen viszik a tehén tejet? Jászapátiból. Sokat számít Kínában ez a kis tej. Sokat számít, azért viszik, mert tudják, hogy ez jó. A kínaiak rafináltak, bazd meg, nekünk meg eladják a mocskot. Egy sört vagy Baileys tiszol, Tibibán? Ez mi ez a Baileys? Ja, az a krémes, anyám is csinálta ezt a női szeszélyt, amíg ért. Olyan volt, mint a pudingos lófasz, nem kérek én olyat. Olyan íze van, mint a rúzsnak. Akinek ízlelése van, az tudja. Egy sört adjál, ha magyar. Bár mi magyar már itt? A gulyást is valami külföldi csórikán védette le, azt hiszem valami svéd. A múltkor, akiknél dolgoztam, azok voltak nyaralni Szeselen vagy hol, azt mondták, hogy lehetett ott gulyást kérni az étterembe. Na ki is próbálták, de ide figyelj, tele volt bazd meg ananásztól az a gulyás, azt mondták, meg halak úszkáltak benne. Hát milyen egy világ ez, mi? A nők is milyenek már. Voltunk nyáron a strandon, azt nem láttunk egy jó nőt se. Felöltözve az már igen. Vannak ezek a seggemelős gatyák, ott van a seggük a hátukon, ma az elég jól néz ki. De ha levetkőznek, akkor már szar az egész. Jut eszembe, azt tudtad, hogy egyedül Magyarországon van olyan, hogy visszahegesztik a szűz hátját? Jönnek ide ezek az arab csajok tanulni, 4-5 év tudod, basznak, mint a nyulak, azt mennek vissza, de ezeknél az araboknál úgy van, hogy ha nem szűz a nő, akkor berakják egy zsákba, azt a folyóba dobják. Sziszen a két dobozos sör, csettintenek az első hosszú korty után, állnak fejcsóválva a tiraszon. A sarokkő már úgy marad, csálén. A Tibi összegyűri az üres sörös dobozt. Na, akkor készen is vagyunk mi. Most fotózzál le, Ricsikém, legyen egy ilyen dolgozós, bográcsozós fotóm, mert lehet, hogy a jövő nyáron nem ismersz meg, vagy mondjuk addig meghalok. Ekkor lépek ki az ajtón, mutatja nekem a Ricsi büszkén a Tibit. A ma élő legnagyobb kőműves Magyarországon. Az egyik, teszi hozzá a Tibi, szerényen mondja, félrenézve közben. Öntsél még egy kis vizet a gulyásra.